Jelenleg nem tudok olyan óráról, amire ne lenne elég a pénzem. Szegény környékről és szegény alapból indultam neki az életnek. Minden saját erőből egyedül raktam össze, csak én ezt nem felejtettem el, és ebből próbálok visszaadni. Kell egy baráti kör ahhoz, hogy te tudjál vásárolni a magyar Rolex márkakereskedésben. Ebben az epizódban a vendégem Okos András, Rich Monkey néven találjátok meg a TikTokon, vállalkozó és nagy órabarát. Nagyon köszönöm a meghívást, hogy itt lehetek. Eljöttél. Az első kérdésem az lenne, szerintem mindenki meg fog kérdezni, hogy mi ez az állarc, mi ez a Hát ez egy hosszabb sztori. Igazából annó, amikor én elkezdtem a neten bohóckodni, vicces posztokat írogatni, akkor rám ragasztották, hogy majom, és én ezt úgy fölkaptam, és mivel mellette nagyon sok jótékonykodás volt, és ahhoz nyilván kell egy anyagi háttér, ezért jött mellé az, hogy pénzes majom, ezt rám akasztották, én meg azóta előszeretettel használom, röhögök rajta, és megtartottam. Ebből lett a Rich Monkey. Okay. Ebből lett a Rich Monkey, és én ezt így megtartottam. Nem szeretem azt, hogyha fölismerik az arcomat, pont azért, mert hogy nagyon sok segítség megy, és azzal csak gyarapodna, hogyha fölismernek, hogy jaj, ne haragudj, akkor én téged láttalak. Értem. Segítenél? Nem szeretnék, köszönöm. Kiválasztom azt, hogy kinek, mikor. Mondd csak, honnan jött az órák iránti szenvedélyed? Mi volt az első órád egyáltalán? Hú, hát megmondom őszintén, hogy hosszú-hosszú évekig én nem hordtam órát. Nem érdekelt az óra egyáltalán. Majd egyszer 2016-ban beléptem egy nagy órás csoportba Facebookon, és ott láttam az órákat, megtetszettek, és elmentem az egyik ottani ismert kereskedőnek a boltjába, ahol a legelső óra egy Corum volt, amit vettem, az tetszett, majd utána egy hónap alatt még egy 30 órát vásároltam mindenféle márkából, kivéve Rolexet, mert hogy én nekem a Rolex annó az egy ilyen beidegződés volt, hogy hú, mi a frászt esznek rajta, mindegyiknek ugyanolyan lünettája, ugyanúgy néz ki, csak a számlap színe változik, tehát hogy lehet ilyen órát hordani. Ehhez képest majd azért megnézzük ezt a dobozt mindjárt. Igen, aztán egyszer csak jött a fordulópont, miután volt már több mint 30 óra, fölrakott valaki egy hirdetést egy Rolex Dipsy-ről, fekete számlappal. És úgy voltam vele, hogy na jó, megadom az esélyt, egyszer megnézem. Elmentem, találkoztam az illetővel, fölpróbáltam az órát, és ott valahogy megváltozott valami. Abban a pillanatban, hogy az óra a kezemre került, egy olyan érzés fogott el, amit nem tudok leírni. Tehát valahogy engem ott a Rolex megvett. Az ismerős Rolex feeling. Engem ott abszolút megvett a Rolex, és megvásároltam azt az órát, majd kiderült számomra, hogy ez létezik kék számlappal, James Cameron, így van. Utána akkor váltottam, eladtam a fekete számlapost, és vettem magamnak egy James Cameront, és azóta az a kedvenc órám. Aha, azt mondod a legtöbbet? Igen, most is éppen ő van rajtam. Azóta valahogy a Rolexhez kötődöm, és a legtöbb órám néhány másik mellett az Rolex lett. Annak ellenére, hogy egyformák a lünetták, színek változnak. Hát azért vannak eltérések. A Pepsi, Sprite és társai igazából mind ugyanaz, a GMT-k is, de mégis valahogy engem ez megfogott. Az üzleti életben szerinted van jelentősége, hogy valaki egy márkásabb órát hordjon? Ugyanúgy mondjuk, mint akár az autóknál? Valószínűleg megosztó lesz a véleményem, mert én azt gondolom, hogy igen, miközben sokan hangoztatják, hogy nagyon híres emberek, a Facebooknak a tulajdonosa és társai fölvesznek egy okos órát és abban járnak, és ők csak eszközként tekintenek az órára. Én nem, nekem az óra egy ékszer is, egy kifejező eszköz számomra, és igenis az az első, amikor én belépek egy üzleti tárgyalásra a terembe, hogy végignézem a résztvevőkön, kin milyen óra van, és nem ez alapján osztályozom be őket, de sokat elmond számomra az, hogy ha valaki egy komolyabb órát vesz föl, és ezt meri viselni, ami manapság már azért külföldön elég sok helyen problémás. Tudni is kell azért viselni egy ilyen órát. És tudni is kell viselni, öltözni is kell tudni hozzá. Hozzáteszem, én mentem be úgy kereskedésbe, hogy volt rajtam egy ilyen valami nagyon szakadt, festékes valamilyen cucc, és ennek ellenére kedvesen fogadtak a Rolexnél, kiszolgáltak, tehát nem a ruhát nézték. De ez akkor külföldön volt? Ez külföldön volt. A magyar butiknál kevésbé szerencsés élményeim vannak, majd esetleg arról később. Te hogy tekintesz az órákra egyébként? Befektetésként, vagy pedig egy élvezeti cikk, ami ha esetleg hoz is a konyhára, akkor az csak egy plusz öröm? Hát az, hogy hoz a konyhára nálam nem opció, mert én nem értékesítem az óráimat.
Ennek ellenére számomra a Rolex egy olyan óra, amiben ha befektetem a pénzemet, akkor biztos vagyok benne, hogy nem fogok veszíteni. Az jó helyen lesz. Mert nem lefelé szokott menni az ára, hanem fölfelé, már csak ha a Rolex áremelését nézzük, nem beszélve a várólistákról. Igen. Úgyhogy befektetésnek is azt gondolom, hogy a Rolex nagyon jó. Nem minden modell, nem is tetszik minden modell, de emellett én hordani szeretem őket, tehát nem az vagyok, aki megveszi, hogy hú, de jó, akkor most elköltöttem ennyi pénzt, és majd ez gyarapodni fog bent a széfben, hanem én hordom őket ugyanúgy, nem zavar, hogy karcolódik, nem zavar, hogy használt lesz, mert magamnak veszem, élvezni szeretem az órát, de biztonságban tudom a pénzem. Említetted a várólistákat egyébként, erről mi a véleményed? Mert ez azért ez egy elég kemény dolog sajnos. Az embernek megengedheti magának esetleg, és bemegy a boltba egy vastagabb pénztárcával, és azt mondják, hogy jó, megsimogatják a fejedet, és azt mondják, hogy jó, akkor gyere vissza 5 év múlva, és talán lesz egy Daytonád, egy Pepsid, egy bármit. Hát Pepsid már nem mondjuk, mert az tegnap megszűnt, de igen. Nos, a várólistákkal kapcsolatban az a véleményem, és ez a saját szuverén véleményem, hogy Magyarországon kell egy baráti kör ahhoz, hogy te tudjál vásárolni a magyar Rolex márkakereskedésben. Én nekem annó hosszú évekkel ezelőtt sikerült úgy, hogy vettem egy igen drága brillekkel kirakott női órát, és azt mondtam, hogy csak akkor veszem meg, ha adnak nekem mellé valami mást, amit szeretnék. Akkor kaptam mellé egy másik órát, egy acélt, aztán utána valahogy a jövőben nem működött ez a kapcsolat a magyar butikkal, nem nagyon kaptam órákat, viszont folyamatosan látom feltűnni a különböző hirdetési portálokon, hogy a magyar butikból származó Rolexeket kínálják, olyanok, akik éppen pár nap előtte vették meg, tehát ennek az lehet egyszerűen a következtetés számomra, hogy igen, van egy kapcsolat bent, ahonnan megkapja. Most az, hogy visszadob vagy nem dob vissza a kereskedésnek, vagy az alkalmazottnak, akitől megkapja az órát, ezt nem tudom, nem is szeretnék senkit érne meggyanúsítani. Én nem tudok így vásárolni, én ezért átszoktam külföldre. Külföldön sem akadálytalan a vásárlás, ott megmondják nyíltan. Sokszor mondják nem, hogy esetleg valamilyen drágább ékszert, vagy ilyesmit kell vásárolni hozzá. Vagy valami olyan modellt, valami drágán, ami egyébként nem szeretnél megvenni, de kénytelen vagy, mert hogy akkor így kapod meg mondjuk azt a vágyott modellt. Pontosan. Én jóval több pénzt elköltöttem külföldön ékszerekre a feleségemnek, azért, hogy bizonyos modelleket megkapjak, de mondjuk... Tehát akkor a feleséged már várja igazából, nem, hogy mikor van egy szép új órád, amit megvehetsz, kap hozzá valami ékszert? Ma rendeltem meg a legújabbat, ami megjelent most a kiállítás után, ezt a nagyon színes számlapos... Ja, a jubilé számlapos Oyster-t? Igen. Az nagyon szép. Azt ma rendeltem meg a külföldi kereskedésben, ahol már közölték, hogy jó, és mikor jössz vásárolni. valami egyebet. Tehát nyilván, figyelj, én 1 hónap alatt kaptam meg a Daytonát, az igény bejelentésétől számítva, de mondom, nagyon sok pénzt elköltöttem ékszerekre, viszont ha azt nézem, én anyagilag sokkal rosszabbul jártam, mert az ékszerek árát meg az órárát összeadva jóval drágább. Másodpiacon olcsóbban meg tudtad volna venni. Így van, de én nem akartam azt, hogy azok az emberek gazdagodjanak, akik megkenik a kereskedésben az alkalmazottakat, igen, hanem így örömet okoztam a feleségemnek is, és én is megkaptam a saját örömemet, igen, tehát így tekintek rá. Impulzív ember vagy? Szoktál úgy vásárolni, hogy hirtelen meglátsz valamit, és azt mondod, hogy na ez kell, és ez nagyon megtetszik, és bemész és megveszed ezt az órát? Volt már ilyenre példa? Nagyon impulzív ember vagyok, és ha valami megtetszik, akkor általában szeretem megszerezni. Ez a Rolex esetében sajnos tudjuk, hogy nem ilyen egyszerű. Mondasz egy példát? A Dayton 1 hónap alatt meg lett, miközben egy másik kereskedésben, ahol feliratkoztam 7 évvel korábban, ott 7 év után kaptam meg szintén a Daytonát, így lett 2 belőle. De legalább ugyanolyan színű? Ugyanaz minden, panda. Igen, impulzív vagyok, megtetszik, szeretem megvenni, de mondom, erre nincs mindig lehetőség, és viszont ennek ellenére nem megyek a másodpiacra, és nem veszem meg ott drágábban valakitől, akkor kivárom a sorom, és megvárom, amíg hozzájutok, mint ahogy most az új színes igen. modellhez. Jártál már úgy egyébként, hogy megvettél egy órát, birtokoltad, és aztán eladtad, és később megbántad? Esetleg vissza is került hozzád? Amikor a 30 darab órát bevásároltam, és belefutottam a Rolexbe, akkor a másik 30-at azt azonnal eladtam. Ebben volt egy Panerai, és valamilyen oknál fogva a Panerai nekem időről időre megtetszik. Aha. Ezért eladás után valamikor újból vettem Panerait, majd utána megint meguntam, és megint eladtam. Érdekes, hogy a Rolex az egyetlen óra idáig, amit nem tudtam megunni. És egyiket sem? Egyiket sem.
nem. Tehát az valahogy, amiket megvettem, azokat igen, nem. Igen. Van olyan modell, amit nem veszek meg, mert nem tetszik. Na ez a jó egyébként, hogy te nem, ugye, ahogy említetted, nem adod el a Rolexeket, tehát te nem flipper vagy, nem, és nem. Pont ezért kizárólag olyan modelleket vásárolsz meg, amit valóban hordani is fogsz. Én most véletlenül például kaptam egy második zöld számlapos Skydweller-t, ami elég keresett a piacon, és mivel 2 darab kereskedésben... Ez itt is van, nem? Az egyik, igen. Aha. A másik az a banki széfben. Most 2 van. Én a másodikat azt valószínűleg arra fogom felhasználni, hogy elcserélem egy olyan modellre, ami nekem nincs, de tetszik. A múltkor éppen valakivel próbáltam egyezkedni a neten, nem sikerült megegyeznünk árban, ezért mivel nekem nem létszükséglet, nem jött létre a csere, el van magába az óra. Itt jön képbe az a kérdés, hogy befektetése, az befektetés például, persze. Mert van egy, amit hordok, a másik az meg el van rakva, azt nem hordom, az karcmentesen vár a sorára, hogy majd vagy a gyerekeimé lesz valamikor, mert hogy ők öröklik nyilván a gyűjteményt. És a Rich Monkey-nak a világ összes pénze a rendelkezésére állna, mi lenne az államóra, amit választanál? Nem számít a pénz, mit vennél? Jelenleg nem tudok olyan óráról, amire ne lenne elég a pénzem, nagy képűség nélkül. Tehát azok közül, ami nekem tetszik. Most éppen várok egy... Azért szerencséd van, hogy ezek a kirakott Jacob & Co-k nem tetszenek, mert ez 7-8 millió érdekes, hogy az nem. dollár. Nekem se. Én próbáltam, megnéztem, nem tetszett, viszont meghívtak, nem olyan régen Bécsbe volt egy komolyabb kiállítás, ahol szerepelt az összes ilyen nagyon nagy márka, nem a Rolex, hanem pont a Jacob, kisebb márkák, és Debetűn és társai. Ott én beleszaladtam egy olyan Debetűn modellbe, amit meg is rendeltem, és várom, hogy elkészüljön. Kék színű? Igen, kék a sárk. Gyönyörű darab, tehát csodaszép darab. Abba beleszerettem, megrendeltem, fél éve az elkészülés ideje. Tehát mikor érkezik? Most tavasszal. Az bármikor jöhet. De ezen kívül van egy olyan óra, amire azt mondom, hogy álomóra. Én nekem korábban egy Patek Nautilus lett volna, amit szerettem volna megvenni. Megszűnt. A nagyobb? A 40. évfordulós? Igen, megszűnt, nem gyártják már őket. Tudnék venni Neppertől, vagy másodkézből, mindegy, hogy nevezzük, de nekem mondom, ahhoz nem fülik a fogam. Viszont megnéztem a katalógusban, és megtaláltam, hogy a fehér aranyból a kék számlapos Nautilus az csodaszép, igen, ezért az nekem szintén meg van most rendelve, és az bármelyik. Sőt, tegnap kijött néhány új Nautilus modell egyébként. Azt nem nagyon láttam szépen. még. Nekem az nem tetszik benne, hogy nincs rajtuk másodperc mutató. Én azért szeretem, ha látszik, hogy él az óra rajta. Engem az annyira nem zavar, megnézem őket, jó, hogy felhívtad rá a figyelmem, meg van rendelve a fehér arany. Bármelyik nap érkezhet. 2 darabot kap a kereskedés idén belőle, ahol én megrendeltem, és abból az egyik az enyém lesz. Annó neked nagyon tetszett az 5712-es Nautilus is. De már nincs. Ja, igen, ja, tényleg megszűnt, persze, hogyne. De már nincs, így van. Mi a jó az óragyűjtésben? Sokan akkor vesznek egy órát, amikor elérnek egy mérföldkőhöz az életükben, akár munkában, született egy gyerek, stb. Mit tudom én, akármi. Mi a lényege? Mit szeretsz benne? Az odavezető utat, vagy birtokolni, vagy megszerezni? Nekem nincs semmilyen mérföldkőhöz kötve, ha szeretnék egy órát venni, a saját esetemben. Minden nap egy mérföldkő. Hanem egyszerűen az, amikor én megszerzem az órát, és fölcsatolom a kezemre, az egyszerűen egy olyan érzéssel tölt, nézegetem, bámulom, 25 millió fotót készítek róla, világá kürtölöm a Facebook csoportokba majomkodással, hogy igen, megérkezett az új modell. Igen. Tehát a magam esetében nincs ilyen, a gyermekeim esetében, feleségem esetében viszont tartom ezt, nekik szoktam vásárolni, születésnapra, karácsonyra, és ők is Rolexesek. Nagyon vicces volt, nagyon vicces volt a lányom, amikor ő megkapta az első Rolexét, mert akkor már volt a családban rajta kívül mindannyiunknak, és ő is kapott egyet, és azt mondta, hogy csináljunk órafotót, és akkor mind a négyen, a fiam, feleségem és ő, meg én, csináltunk egy fotót, és azt mondta, hogy most már én is a Rolex Family tagja vagyok. Tehát nagyon nagyot nevettem, nagyon szereti, és érdekes, hogy azt az első órát, az egy ilyen kisebb méretű óra volt, azóta kapott másikakat, és nem hordja az elsőt, és én felvetettem, hogy figyelj már, ha nem hordod, nincs rá szükséged, akkor adjuk el. Nem.
az az én első Rolexem, és nem vagyok hajlandó. Hát akkor mégis egy szentimentális érték. Van neki, igen. Én örököltem nagyapámtól egy IVC-t, amit ő annó a legelső fizetéséből vásárolt. Azt gondolom megvan. És megvan, az a mai napig megvan. Annak ellenére, hogy nekem az IVC-hez egy nagyon rossz szájízem van, nem ahhoz a modellhez, hanem vettem annó egy olyan IVC-t, portugizet, amin körbe a lünetta gyémántokkal volt körbeadva, egy aranymodell, igen, és egy aranymodell volt, és ugye első ránézésre kint vettem valami bőrzén külföldön, és első ránézésre nagyon tetszett, pontosan ez a meglátni, megszeretni pillanat volt. Na, mindenki lenői órázta az órát, hogy néz ki. Hát akkor jól látni. És nem is ez volt a probléma vele, hanem nekem annó az IVC volt az Isten. Aha. Tehát én azt mondtam, hogy Schaffhausen, ott az óragyártás, és akkor ott biztos de ez még az elején volt persze. Igen, az utadnak az elején. Igen, kézzel rakják össze, stb. És akkor ennek az órának, amit vettem, utána olvastam, és kiderült, hogy ebben egy ETA szerkezet van. Na, egy világ omlott össze bennem, és nagy veszteséggel azonnal egy nap alatt eladtam az órát, mert van egy ilyen egoista hülye énem, hogy nekem az úgy nem. Aha. Tehát egy órának legyen saját szerkezete, in-house, a Rolexnél ez megvan. Nyilván régen volt nekik is Zenit, de én például nem hordanék azt a modellt, hiába esetleg értékesebb, azért nem hordanám, mert nekem az nem in-house. Tehát ha a Rolex, akkor az legyen in-house Rolex szerkezet. Hát annól a patekekben egyébként voltak Jaeger, meg másfajta. Tehát nekem nem. Nekem egy óramárka, az a saját házon belüli szerkezetet rakja bele abba a házba, és ne próbáljon eladni nekem háromszoros áron egy ETA szerkezetet azért, mert őt éppen most nem akarok megnevezni. Akarok megnevezni márkákat, de mert megsértek esetleg valakit. Ne adja el a háromszoros áron azt, amit amúgy megveszek mondjuk Tissot néven, mert nem. Persze. Tehát sokan kérdezik, miért ennyi a Rolex, nagyon jó a marketingjük, lehet, hogy nem ér egy Rolex 10-15 ezer eurót, ennek ellenére mégis ez az óra tartja az árát, ennek ellenére mégis ehhez vonzódnak az emberek, ez fogy a legjobban. Tehát, ez olyan, mint autóban talán a Mercedes, nem? Mondhatjuk, igen, mondhatjuk, de még szerintem itt ez egy kimagaslóbb dolog. Ott azért sok versenytárs van, BMW, Audi, Mercedes, stb. A Rolex azért tart egy olyan pozíciót. Ebben az árkategóriában igen, vagy ebben a státuszban nem annyira. Nyilván vannak fölötte, és akkor beszélhetünk Patekról, Vacheronról, Audemardról és társairól, de nekem a Rolex az a mai napig a number one. Mesélj nekem egy picit akár erről a gyönyörű tartóról, illetve az óráidnak egy részéről. Hát a többi? A tartónak a története az, hogy Rómában voltunk a feleségemmel, és egy parfümért mentem be a Louis Vuittonhoz, mert van egy olyan parfüm, amit nagyon szeretek. Persze. És ott beszédbe legyettem az eladóval, órákról valahogy szó került, és akkor azt mondta, hogy mutatok magának valamit. Elősétált ezzel a dobozzal, hogy ez egy limitált szériás, kézzel festett logó, Róma logó, Louis Vuitton doboz, óratartó doboz. Hát mondom, figyelj, megvettél, úgyhogy akkor ezt kérem. Na azóta ilyen 2 havonta jönnek az zaklató üzenetek, hogy van nagyobb, jobb, drágább, és mindig szoktam neki mondani, hogy te figyelj, egyelőre ennyi elég lesz. Nem fér el benne az összes óra, ezért hoztam csak ennyit hozzátok, mert ebben csak 8-nak van hely, meg megijeszteni sem akartalak egy ilyen komolyabb mennyiséggel, de én ebben tartom őket, szeretem nézegetni, kivenni, fölpróbálni, és váltani naponként, amikor kedvem van hozzá. Utazáshoz kizárólag ezt az egyet hordom, ezt nyúzom, ebben úszok, tengerben, bárhol, tehát ez a nyúzós órám. Azokat meg úgy a mindennapokban, ha Magyarországon vagyok, vagy ha Európában utazok csak rövidebb távra, akkor azok közül szoktam valamit választani, meg ami nincs itt. Igen. Van egy DD Rose Gold olíva számlappal, Submariner dátumos, egy bluesy, már a 41-es, egy nagyon szép Jak 42-es fehér arany, az említett zöld számlapos Skydweller, az épp kivezetett Pepsi, Oyster Sillon, egy Daytona, ez még a 116-500-as referenciaszám, és egy Sprite, ami a balkezes óra. És a Submariner Date-hez a sztorim az, hogy egyszerre kaptam egy Submariner Date-et, meg egy No Date-et, és nekem a No Date az jobban tetszik. Tényleg?
igen, de megkérdeztem akkor, a fiamnak pont a születésnapja volt, 21 éves lett, és azt mondtam, hogy akkor most már megérett arra, hogy kapjon egy órát, és megkezdtem tőle, hogy ha kaphatnál egy ilyen órát, te melyiket választanád a kettő közül? Hát ő a no date-et választotta. Tényleg? Hát akkor neked megmaradt a date. Úgyhogy nyakamon maradt a date. Én nagyon reménykedtem benne, hogy a date-et választja, de nem, és azóta örömmel hordja, nagyon szereti, úgyhogy nekem meg megmaradt, és itt van. Facebookon annó nagyon aktív voltál, azt ugye tudjuk, vagy legalábbis én tudom rólad, meg nagyon sokan is szerintem, hál' Istennek ma már, hogy egy igazi filantróp vagy, nagyon sokszor odaállsz egy ügy mögé, és próbálsz segíteni időt, pénzt, energiát sajnálva. És az a kérdésem, hogy van most valamilyen projekt, ami éppen fut és megy, hogy segítetek akár egy gyermeken, óvodákról hallottam annó, én is benne voltam, hogy mi az, ami most megy? Jelenleg még mindig tart az, amit már 6 éve csinálunk, hogy van egy ilyen kisebb csoport, akik a Facebookon engem elkezdtek követni annó, amikor még egy ilyen nagyobb órás csoportban voltam, ahol a tulajdonos nem nézte jó szemmel, hogy nagyon-nagyon népszerű lettem a posztjaimmal. Nevezhetjük féltékenységnek, irigységnek, nem tudom. A lényeg az, hogy ott nagyon-nagyon sok ember tudtam megszólítani egy-egy projekttel. Heimpál kórháznak, Madarász utcai kórháznak gyűjtöttem akkor pénzt, és ilyenkor én a saját pénzemet ugyanúgy mellé teszem, felajánlok egy órát mondjuk sorsolásra, és akkor mindenki 1000 forintot befizetett, és ilyen 600 000, 800 000 forint összejön, és akkor egy ember megnyeri az órát, olyan, mint egy lottó. Én meg odadom az órámat ajándékba, tehát nekem nincs semmi hasznom belőle. De például a Madarász utcai gyermekkórháznak 5 darab vérpumpát tudtunk, vagy egy gyógyszerpumpát tudtunk vásárolni, amivel a kisgyerekeknek a gyógyszert adagolják. Ott mondom, egy ilyen összekülönbözés volt, és engem abból a csoportból kidobtak. Egy másik nagy Facebook csoportban viszont örömmel vártak, és ott a mai napig elég aktív vagyok, és a jó ügyek mellé állok. De ezen kívül nekünk van, mondom, egy olyan kezdeményezésünk, hogy örökbe fogadtunk, úgymond, a Fogadj Örökbe egy Ovid mozgalom révén 5 darab óvodát, akiknek a 250 gyermekének minden évben rendszeres támogatást nyújtunk. Vettünk már benti cipőt, mert a gyerekeknek nincs benti cipőjük. Ezek mind nagyon-nagyon halmozottan hátrányos helyzetű környékről való óvodák. Minden karácsonykor én beöltözök Mikulásnak, leviszünk. Te is? Leviszünk a saját pénzünkön vásárolt ajándékokat, Mikulás csomagokat, és szétosztjuk ezt a gyerekek között. Ezt a Mikulás beöltözést már engedtem át a kis csoportom tagjaim belül másoknak is, hogy ők is átéljék azt az örömet, amikor a kisgyerek oda megy és azt mondja, hogy Télfó, én téged szeretlek a világon a legjobban. Tehát ez egy csodálatos érzés. Én egy nagyon-nagyon szegény környékről és szegény alapból indultam neki az életnek. Minden saját erőből egyedül raktam össze, csak én ezt nem felejtettem el, és ebből próbálok visszaadni. És nagyon-nagyon jó érzés látni azt, hogy jó helyre kerül. Soha nem adakozok úgy alapítványoknak, hogy odadom a pénzt, és akkor majd ők megveszik. Lesz vele valami mi? Én szeretem saját magam megvenni, átadni, látni, jó helyre került, és ez egy örömforrás. Mondhatnám azt is, hogy hobbi. Igen, tehát sokszor megkapom azt, hogy minek neked ennyi drága óra, miért nem segítesz inkább embereken? Segítek. Igen. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Én köszönöm a meghívást. Köszönöm.